But see, the winner of the match is Cross Ines, Canada. And for the next match, I invite Andriy Olivia, Germany, Sterner Celine, United States. Пары на Чексис. Пары на Чексис. Megjöttem, azt a különnek vele a kút, adjuk egyet, gyorsan. Mások tudod? No, megszámítényleg, tudom meg, nem tudom, jó, de most alapozíciót elég. Ez jó a fejkar, tudod belső karra, vagy tudod szívni, jó? Vigyék vissza, igen? És ha fölmegy a fej a kézre, azt tegyük is rá súlyra a fej. Fölbe. Jól, nem volt rossz típus akasztás. Azt oda húzom vissza a kezét. Nálad legyen a keze. Azt most nem foglalkozom. Oda meg! Blökköd vissza, az jó. Tartom ott. Előrébb. Visszaülő. Sarok. Nehogy belehúzzon. Mozdulok. Homlokodat tedd neki! Homlokodat tedd neki! Homlok ki! Előről, könyök visszazár a testet! Könyökhez vissza a testet! Lásd meg, akkor felre és vissza fog jönni, igen.
Csak elhozom. Igen, kezdtem előről. Veszem vissza. Nagy rántás, körbe jön. Igen. Kezdjük el indulni egyet, jó? The winner of the match is Sterner Selim, United States. And for the next match, I invite Nowicka Julia, Poland, Rothenberg Luna, Germany. Come on! Stop ball! Stop ball! Szembe! Emel a fél! Mozdulok, nem csináltok, előre csúszok, szét a tér, én előre mászok! Mat B, the winner is